Nagy örömmel és annál nagyobb lelkesedéssel hívlak meg a harmadik emelkedés napunkra, ami október 4-én lesz a 16. kerületben, a Virágteremben. Pontos címet majd a leírásban megtalálsz. Ezúttal a téma az emberi kapcsolataink és a párkapcsolat lesz. Ennek az eseménynek én az egyik szervezője vagyok, Benkő Ágnes látó, tisztánlátó, és Bitter Patricia holisztikus mozgásterapeuta mellett. Ez egy egész napos program lesz, reggel 9-től este 8-ig tart a program, igen intenzív lesz. Igyekszünk ebben a témában minél nagyobb segítséget nyújtani neked, minél jobb rálátást és tudatosságot ebben a témában. A pontos címet és minden információt megtalálsz majd a leírásban. Reggel 8 és 9 között van az érkezés, hogy ráhangolódjál a helyszínre, igyál egy finom kávét, teát, esetleg egyél valamit, és majd lesz kártyahúzás erre a napra, ugye a témára. Aztán bemutatkozunk mi szervezők, néhány mondatot el fogunk mondani magunkról, a munkánkról, esetleg aki még nem ismer bennünket. Lesz egy tisztító, önszeretet, vizualizációs gyakorlat, lesz jóga, lesznek előadások a témában, lesz terápiás hangtárutazás, lesz meditáció, szeretetkör, útravaló kártyaüzenet, és persze a témához kapcsolódó ajándék sem maradhat el. Egy nagyon izgalmas napnak nézünk elébe, és reméljük, hogy felkeltettük az érdeklődésedet. A jelentkezés úgy zajlik, hogy nekem küldesz egy e-mailt, amire kapsz egy válasz e-mailt, amiben benne vannak a fizetési információk, viszont csak annak a helye biztosított, aki elutalja az összeget. A terem méretére való tekintettel ugye az utalások beérkezésének a sorrendjébe tudjuk fogadni a jelentkezéseteket, úgyhogy ezt légy szíves, vedd figyelembe, mert többen jelentkeztetek már, de nem utaltatok még. Nincs ezzel gond, még bőven van időnk, csak szeretném felhívni a figyelmedet, hogy ez nagyon fontos részlet ebben a helyzetben. Kinek ajánljuk ezt a programot? Ha boldog párkapcsolatban élsz, akkor azért, mert mindig lehet hova emelni egy kapcsolatnak a működését. Ha szingli vagy, egyedülálló vagy, akkor pedig azért, hogy hogyan tud közelebb kerülni, hogyan tud bevonzani egy ideális párkapcsolatot. Ha pedig olyan párkapcsolatban élsz, amiben elakadások vannak, akkor pedig azért, hogy jobban ráláss egy ideális kapcsolati működésre. Ugye nem csak a párkapcsolatokról lesz szó, hanem az emberi kapcsolatainkról is, és minden emberi kapcsolatunknak az ideális működtetéséről. Tehát nagyon érdekes a téma, elég tág, nagyon-nagyon sok lehetőség van benne. Igyekszünk ebbe a napba minél több olyan információt átadni, ami tényleg igazán segít és emel téged. Úgyhogy nagy szeretettel várunk téged, várunk a jelentkezésedet, és remélem, hogy találkozunk. Szia!